Sziasztok, szifonosok! Ez itt a Kanapépercek a Szifonban következő videója. Ma valami új következik. Hát, szia Márton! Köszöntelek itt a kanapén, és mondd csak, milyen érzés a másik oldalon ülni így kezdésnek. Szia Csenge, sziasztok kedves nézők, sziasztok szifonosok! Teljesen furcsa érzés ezen az oldalán ülni a kanapének, azért az elmúlt videók és az elmúlt 2 év során azért a másik oldalhoz szoktam hozzá, de mindenféleképpen előremutató az, hogy nem én töltöm be azt a szerepet, ahol most te vagy, és kíváncsian várom, hogy milyen lesz ezt a részét átérezni. Hát én is, mert így mi még nem beszélgettünk ezen a kanapén, talán egy videót csináltunk, egy TikTok videót, de az is egy rövid dolog volt, úgyhogy kezdjünk is bele. Jó. Mégpedig én azzal a kérdéssel kezdenék, hogy te mégis hogy kerültél ide a Szifonba? Annó régen egy messzi-messzi galaxisban, de most komolyra véve egy picit. 2020-ban indult el maga a Szifon, és ott 2020 március-április-májusban indult el nagyon ez a Covid történet. Én akkor még Szarvason tanultam, tanítóképzőbe jártam, és érkezett egy telefon, hogy keresnének Szolnokra ifjúsági témában valakit, aki tudna segíteni egy ifjúsági tér beindításában, és lényegében így találtak meg engem, már akkor működött tehát már régóta működik a szolnoki 196-os számú Damjanics János cserkész csapat, és ez úgymond jó irány volt ahhoz, hogy lássák, hogy ifjúsággal már foglalkoztam, és én úgy gondolom, hogy így találtak meg engem, szóval majdnem mondhatni, hogy a Szifon keresett engem ebben az egészben, és így indult el szeptember 9-én 2020-ban maga a Szifon. Azt a mindenit. És említetted, hogy Szarvason tanultál, tehát neked pontosan akkor mi is a végzettséget, hogy milyen szakon? Én Szarvason az óvónő képzőben, nem, amúgy a Gál Ferenc főiskolán tanítóként végeztem 4 év alatt, nem sikerült túlcsúsznom, sikerült minden vizsgát megoldanom, ha UV-val is, de sikeresen. Hát gratulálok hozzá. Nagyon szépen köszönöm. A tanárok is gratuláltak, amikor már meg is csinálhattam. És hogy érzed, hogy ezek az ismeretek, amiket te tanítóként szereztél, mennyiben befolyásolták a munkádat, hogy tudtál-e belőle profitálni, vagy esetleg volt másik oldalán ennek a térnek, gondolok itt mondjuk így a cserkészetre, ami inkább befolyásolta ezt a dolgot? Értelek. Teljesen érdekes maga az a történet, hogy én, amikor végeztem a középiskolával, én úgy gondoltam, hogy én matek énektanárnak megyek Pestre, mert hogy Pest, és én nekem ott kell lennem, és matek énektanárként próbálkoztam bekerülni több felsőoktatási intézménybe. Ez lényegében nem jött össze, és nem tört meg maga ez a gondolat, hanem végig gondoltam, hogy amúgy ott van mögöttem egy cserkészet, amit most már immár 15 éve csinálok, akkor mondjuk már 9 éve csináltam, és rájöttem arra, hogy ezért a gyerekek, valahogy megtalálom velük a közös hangot, és ők is valamilyen szinten velem. És ebből indult el, hogy akkor tanítóként próbálkozok. Így kerültem Szarvasra, és az volt az elképzelésem, hogy magán a főiskolán olyan módszertanokat fogok tanulni, amit a cserkészetben fogok tudni alkalmazni, meg utána majd persze a munkásságom és életem során, de hogy mégis onnan fogok adaptálni a cserkészetbe. Na hát ez teljesen fordítva volt. Majdnem minden tanórámra, ami gyakorlati óra volt, vittem be cserkészjátékot, amivel valamilyen szinten különlegesebbé tudtam tenni a tanórákat a gyerekek számára. Szóval lényegében a cserkészetből vittem inkább a tanító irányba. A kérdésre válaszolva tanultam új módszereket, amiket igenis tudok használni, de nagyon sok minden azért már a cserkészetből volt adott, játékosabb, inkább úgy mondom. Szuper. És itt emlegetjük a Szifont folyamatosan, de szerintem kevesen tudják, vagy legalábbis van, aki nem tudja, hogy miért pont Szifon, hogy a név választásról tudnál nekem esetleg mesélni egy kicsit? Amint említettem, 2020-ban indult az egész, én augusztus 1-én kerültem az Abanovák Agórához, és az volt az első feladat, hogy magát ezt a teret, amit szeretnénk elindítani, annak valami nevet találjunk, mi meglepő. És itt otthon ültem, gondolkoztam, és így 2 ilyen szójátékból kijött, az egyik az a kitérő, a másik pedig a Szifon. Kitérő, az a közösségi ifjúsági tér, az úgy voltunk valahogy, ha majd az nyer, akkor
kitalálunk rá valamit. A szifonnál pedig a szolnoki ifjúság, és mind on, mind bekapcsolás, és ezt a 2 variációt, ezt a fiatalok számára kiküldtük, és rájuk bíztuk a szavazást, hogy számukra melyik a szimpatikusabb, és az a határidő alatt, amíg szavazni kellett, addig a szifon kapott több szavazatot, és így lett szifon a szifon. És mondtad ezt a bekapcsoló történetet, hogy akkor hogy lett buborékos a Ez egy nagyon érdekes történet, hiszen nekem ez volt az elképzelésem, ez is amúgy a cserkészetből indult, mert tehát vannak az adott cserkész weboldalak, és volt olyan pulóver, aminek annyi volt a mintája, hogy scout mód, és alatt egy ilyen csúszkás bekapcsoló, hogy on, és így indult el, hogy én ezt szerettem volna végigvinni, hogy ez a gondolat legyen, de végül a szifon, mint pezsgés miatt kapta magát a szódás szifon karaktert, nem a zuhanytálca alatti szifonról beszélünk, hanem meg nem is a sorozatból ismert szifonról, hanem tényleg maga az a szódás pezsgés, ebből is indult a szlogenünk, a töltsd fel magad, ami teljes mértékben kétértelmű, hiszen hogy te gyere be és töltődj fel, ellenben amúgy te is meg tudod tölteni magát a szifont. Hát akkor mondhatjuk azt, hogy így a cserkészet és a szifon így párhuzamosan hozzájárultak egymás fejlődéséhez, mondjuk inkább a szifonéhoz, de igen. Hát igen, de nagyon sokan cserkészek bejönnek a szifonba, szóval igen, tényleg mindenféleképpen kapcsolódik a 2 egymáshoz, de nekem nagyon nagy, hogy mondjam, tervem volt, vagy elhatároztam, hogy nem szeretném összekeverni a 2-t. Szóval a cserkészet, ami adott hagyományokra, módszerekre épül, az ne legyen magába a szifonba, és a szifon, mint munka, se legyen a cserkészet rovására, ne menjen rá, szóval ne az legyen, hogy összes programra csak cserkészeket hívok be, gyertek már be, mert nagyon kevesen vagyunk, mert az megint nem tőlük indul, hogy bejöjjenek. Persze, igen, ezt teljes mértékben megértem, és ha már programoknál járunk, akkor mégis milyen programokkal várja a szifon, vagy várni fogja így az érdeklődőket? Beszélhetünk szerintem, itt megint vissza kell menni 2020-ra, szeptember 9-től november 11-ig volt nyitva a szifon, november 11-től a járvány miatt sajnos zárnunk kellett, és akkor egy csocsócsata kihívást indítottunk, annyi volt a lényeg, hogy a csocsó asztalon, tehát 2 játékos játszik, és aki nyer, szóval aki győzedelmeskedik a párjával szembe, ő kapott egy szifonos nyakpaszt. Ez volt az első olyan programunk, amire azt tudom mondani, hogy tényleg programként működött. Nagyon sokat gondolkoztunk már az elején, hogy inkább programhelyszín legyen a szifon, vagy inkább azt a célt tudja ellátni, hogy adott szabadidőt aktívan, hogy tud ideben tölteni egy fiatal. Ez szerintem még mai napig megvan. Csocsócsata kihívást követően november 11-től 13-ig szerveztük volna meg a Csokis napok a szifonban programot, ami sajnos nem tudtunk a zárás miatt. Ez az Abba Novák Agóra Csoki Fesztiváljához kötődően ilyen csoki morzsákat szerettünk volna azért csak megcsillogtatni, és így indult az egész. Ez 2021-ben már amúgy össze is jött. 7 hónap zárvatartás alatt volt több programunk, elindult a kanapépercek a szifonban. Sziasztok! Csak a YouTube csatorna elindítása miatt. Magát a teret szerettük volna kihasználni, ezért elindult egy kirakatkiállítás sorozat, az töretlenül megy havi tárlatváltásokkal azóta is, aminek nagyon örülök, most már a 20. tárlatnál járunk, tehát szenzációs, hogy 20 hónapja ez él és virul, és elindítottunk egy online quiz sorozatot, ami 30 héten keresztül várta 20 kérdéssel, 20 témakörben egy-egy kérdéssel a fiatalokat heti szinten, és ennek is egy ilyen 15-25 kitöltője volt heti szinten, nem mindig azonosak. Ez volt a zárás alatt, utána pedig, amikor újra nyitottunk, akkor teljesen véletlenül alakult a programháló, ezt így voltak tervek, szóval a zárás alatt már beszéltünk mondjuk Veronikával, aki a kézműves tartja, hogy szeretne programot, és tényleg mindent megtesz, csak jöjjenek ide a fiatalok. Beszéltünk Bertivel, a fotóklub vezetőjével, hogy ő is szeretné, hogyha azt a tudást, amit ő megtanult, és amit használ, azt át tudná adni, és tényleg a fiatalokra szeretne egy olyan kapcsolatot kialakítani, hogy tényleg szakmailag olyan utánpótlás legyen a fotós szakmában, amit ő úgy gondol, hogy ez teljesen jó. Ugyanígy indult el a dansz, Drávai Zorkával, aki egészségnevelést is tart. Bejött, és meglátta a helyet, és ő mondta, hogy
ő tudna előadást tartani, nekünk az jó lenne, mert hogy akkor ő is egy kicsit gyakorolná ezt az előadásmódot, de ugyanígy indult el Zsolnai Biankával a környezetvédelmi előadás sorozat, az is működik, most már nem is tudom már hány videót vettünk föl, de szerintem már vagy 7 vagy 8 fönn van a YouTube csatornánkon. Szóval mindenről próbálunk azért a csatornára is összpontosítani és tartalmat felrakni. Augusztus óta már kiállítás, megnyitóink is vannak. 2021. augusztus óta, előtte a járványügyi helyzet nem tudta ezt megengedni. A quiz sorozat, hogy véget ért az online része az újranyitásunkkal, onnantól kezdve havi rendszerességgel élő quiz délutánokkal várjuk a fiatalokat, társasjátékot. Kaptunk több társasjátékot az elmúlt 2 évben, és ezekre építve, és otthonról behozható verzióba, itt gondolok Bende Gúzra. Igen, azért minden. társasjáték délutánokat szerveztünk. Volt egy pályázatunk, azért mondom, hogy volt, mert most már azért megvolt mind az 5 vendég a kitérő, előadó művészet a fiatalok szemével. Itt azért Hegyes Berci, Badár Tomi, Zámbori Soma, Trokán Núri, Lábas Viki vendégekkel sikerült ugyanígy kanapén beszélgetni, és egy adott középiskolákból, ahova elvittük őket, velük legalább kapcsolatot kialakítani. Szóval volt egy csomó olyan program, és van is még, és remélem, hogy lesz ezután is, amit tényleg a semmiből sikerült összehoznunk, és most már azt tudjuk mondani, hogy havi szinten tudjuk ezeket biztosítani a fiatalok számára. Hát ezek nagyon jól hangzanak, és nagyon érdekes programnak tűnnek, és akkor gondolom, hogy ezekkel a programokkal várják a Szifonban továbbra is a fiatalokat, illetve más-más érdekes programokkal. Én ennyit szerettem volna tőled kérdezni most így első körben. Legyen. Elfogadod a kihívást? Ezt éreztem, hogy ez a felhívás volt keringőre. Hát lényegében amúgy, ahogy most ez így látjátok is, Csenge a másik oldalon ül, és hát egy történettel kezdeném a kérdéseimet, tehát Norbi már a kamera mögött már mosolyog, hiszen ezt többször elmondtam, de még sose volt az, hogy ezt ti is hallhassátok, nézők. Csenge már a Szifon előtt itt működő Új Nemzedék irodában is önkéntesként volt jelen, és sokszor mondom el ezt róla, hogy ő úgy került hozzánk, mint a csocsóasztal, az asztalok, székek, szekrények, szóval konkrétan leltári száma van, és hát mostantól, hogyha jöttek a Szifonba, akkor Csenge fog titeket várni, és ő lesz az, aki minden kérdésetekben és ötletetekben támogatni fog titeket, és én is szeretnék egy pár kérdést Csenge irányába is feltenni, mintha nem tudnám, hogy mit végzett most. Csenge, mesélj egy kicsit magadról, légy szíves. Hogy kerültél magába, tehát a Szifon történetébe bele, de még inkább azt, hogy a Szolnok ifjúság életébe hogy kerültél be? Hát igen, én azt hiszem körülbelül 2017 óta ezt meg kimondani, és furcsa vagyok benne a Szolnoki ifjúsági életben, és Szolnokon nagy hagyománya van ennek a diákpolgármester választásnak, meg a városi diáktanácsnak, gyermektanácsnak, és én először diáktanácstagként tevékenykedtem a városban, aztán pedig diákpolgiként is tevékenykedtem, és akkoriban nagyon sokat jártam be az Új Nemzedékbe, és így ez az önkénteskedés rabul ejtett, tehát, hogy szó szerint igaz, tehát hogy nem az IKS, nem ez az 50 óra volt, ami nekem így a vízválasztó volt ezen a téren, hanem az, hogy nagyon sokat jártam be ide, itt kialakult egy közösség, baráti körök, mindenki tudott, meg nem csak egy ilyen szám voltam, hogy beírhassuk a statisztikába, hogy átléptem az ajtón, hanem tényleg úgy érdekelte az embereket, amikor bejött valaki, tehát egy nagyon jó kis közösség volt. És én így kerültem ide, aztán pedig elmentem Nyíregyházára egyetemre, ide a szomszédba, ugye, mert közelebb nem volt, ahol most végeztem festőgrafikus szakot, képalkotás szakot, mondhatjuk ezt, és nekem az volt a tervem, hogy így átadom majd a stafétabotot az ifjúságnak, hogy ők ezt vigyék tovább, és valamilyen szinten ez megtörtént, de nem tudtam kiszakadni ebből a dologból, tehát annyira szerettem csinálni, meg úgy vissza-vissza húzott a város, hogy amikor ugye az Új Nemzedék megszűnt, és jött a telefon, hogy lesz Szifon, és hogy jó lenne, hogyha mondjuk esetleg a falat megtervezném, akkor én éreztem, hogy én ebbe szeretnék továbbra is részt venni, úgyhogy fogtam a kis leltári számomat, és rádruktam az ajtót, hogy én eddig is ezt csináltam, és ezt is fogom. Úgyhogy igen, én így kerültem ide.
Említetted most a falat. Mik azok, amiket te csináltál itt bent a szifonon belül? Azért Csenge azért tehát ebben az elmúlt 2 évben aktívan önkéntesként jelen volt, de mi az, ami tényleg a te kezed munkája? Ami tényleg az én kezem munkája. Hát, gyorsan szétnézek. A falat talán az első, tehát az volt az első közös projektünk. A falat ugye én terveztem, én festettem egy kis segítséggel, mert a határidő az elég véges volt. Úgyhogy a körvonalakat gyorsan megfestettem, és te segítettél is kitölteni a formákat, de ezen kívül még a passzolt visszatesódoboz, most télen, így, hogy nyitva voltunk, volt adventi kalendáriumunk, oda is én festegettem a kis képeslapszerűségeket vele, illetve a borítékot, ezt ugye mi fűztük fel, együtt raktuk fel. Van egy fali naptárunk, puskáznom kellett egy kicsit, de van egy fali naptárunk, azt is én festettem, tehát nagyon, nagyon sok, tehát hogy úgymond így a kreatív, fizikailag megvalósított részében sok munkám volt, tehát a szabaduló szobában például a naplót megfestegettem a lapokat egyesével, meg ilyenek, tehát hogy azok nagyon jók voltak, de én ezeket élveztem csinálni, és most így hirtelen ennyi jut eszembe, de nyilván volt sok minden, de igazság szerint én azt mondanám, hogy a legtöbbet azt így közösen csináltuk, úgyhogy... Hogy alakult ki az a helyzet, hogy te tudsz most már a szifonba fiatalokat várni, te leszel itt a szifonban a szifon, mégis? Ez egy nagyon jó kérdés, és nem is tudom, hogy erre hogy kéne válaszolnom egyébként. Ugye én most végeztem az egyetemen, tehát lényegében így szabaddá vált, hogy munkalehetőséget keresek, és pont úgy jött ki a lépés, hogy aki eddig itt volt kollégám, ő sajnos magánjellegű okok miatt elköltözik, úgyhogy neki megüresedett a helye, úgyhogy lényegében így a saját istálóval választotta a munkahely, és így én kerülök a helyére, úgyhogy lényegében 5 év óta először nem önkéntesként, hanem munkatársként fogok itt ülni, ami számomra is egy hatalmas előrelépés, és nagyon szokatlan, úgyhogy nagyon várom a kihívásokat, amik ezzel járnak. Milyen terveid vannak így a szifonnal kapcsolatban? Milyen terveim vannak? Hát nemes egyszerűséggel mondhatnám azt, hogy ami eddig működött, ezt megtartom, meg nem azt ugye kikukázom a repertoárunkból, és lényegében ez is a terv, tehát amik eddig nagyon jól működtek, akár a kirakat kiállítások, előadások, stb. Azokat mindenképpen szeretném megtartani. Én inkább a közösségi médiát szeretném fejleszteni, mert azon a téren vannak elmaradásaink, gondolok itt a TikTokra például, de még rengeteg ötletem van, amiket nem szeretnék előre lelőni, úgyhogy inkább megtartanám magamnak. Úgyhogy járjatok a szifonba, és majd meglátjátok. Rendben, én ezekkel a kérdésekkel készültem számodra, és visszaadnám a beszélgetés vezetői szerepet. Nekem? Hú, ez fura. Eddig mindig csak onnan hátulról néztem a dolgokat. Beszélgetés vezető szerepe, akkor én ezt leteszem. És készültünk kérdésekkel így, hát nem azt mondom, hogy magunknak, de voltak eddig olyan elhangzott kérdések, amiket már így megkaptunk bejáróktól esetleg különféle fórumokon, viszont még videóban nem hangoztak el, úgyhogy ezeket összeszedtük egy kis vödörbe. És már felkérnélek, hogy húzd te az első kérdést. Én húzzak először? Te húzz először. Jó, de izgalmas. Mert a te hangod mélyebb. A mai nyerőszámok. De jó lenne, hogyha az is benne lenne. Mióta van szifon? 2020. szeptember 9-e óta van szifon. Akkor volt a nyitvatartás. Az épület az már előtte is megvolt. Szerintem ezzel nem tudok vitatkozni. Igen. Jó. Ez rendkívül tömör és velős. Ami megvan, azt hova rakjam? Ide? Oda. Jó. Oda. A programtartók hogyan kerültek hozzátok? Ez a kérdés. Hát itt most mondhatnám azt, hogy besétáltak az ajtón, de egyébként többféle, tehát hogy például volt, aki Szacskó Levin keresztül, tehát például Drávai Zorka
ő ugye a Falka, először Bis, most már Falka tagja volt, hogy Szacskó Levés, és nekünk nagyon jó barátunk, illetve kollégánk is volt a Szacskó Levente, illetve még ugye mindig az. De most már önkéntesen. Most már önkéntesként, de még mindig a barátunk, erre akartam célozni. Ja, igen. És ő volt az, aki például, akin keresztül Zorka ide bekerült, mint a most már Falkának koreográfusa, és egyébként most már Dr. Drávai Zorka, tehát hogy ezt is érdemes megemlíteni, hogy ő volt az, aki elkezdte az egészségnevelést tartani. A környezetvédelemnél te voltál itt. Igen, ott is ismerősökön keresztül jött Bianca. Ismerősök voltak bent, és kérdezték, hogy nem szeretnénk környezetvédelem irányba előadásokat, és mondtuk, hogy hát mindenféleképpen úgy gondoljuk, hogy azért a környezetvédelem egy fontos téma, a fiatalok számára pedig még inkább és iránymutató lehet. Így jött be egyszer Bianca, aki amikor megérkezett, akkor elkezdtünk társasjátékozni, és körülbelül úgy ment ki, hogy ilyen állásinterjúja még nem volt, és így álltam vele szembe, hogy én nem interjú volni szerettem volna, csak beszélgetni, hogy akkor mikor tud tartani előadást, de azóta is tényleg töretlenül. Nem tudom, kik vannak még, de tényleg Berti, ő is önkéntesen jött, szeretné továbbadni a tudását, bár erre így szerintem egy kicsit... Részletesebben kitértél. Igen, tehát erre kitértem már egyszer, de tényleg próbáltam mindenkit. Orbán Veronika, a kézművesünk tartója is. Ő volt az első, aki felajánlotta, hogy itt szeretne bármit is csinálni. Úgyhogy itt lényegében ez még így nem hangzott el szerintem hangosan, de itt mindenki önkéntes. Ja, igen. Tehát aki úgy. Tényleg az érdekes az egészben, hogy mindenki úgy jött be, hogy nem azért, hogy ő most ebből nyerészkedjen, hanem mert szeretne hozzátenni ehhez a szifonhoz, és hát a Törzs fel maga szlogen az pont ez, szóval gyertek és ti is tegyetek hozzá. Én jövök? Harmonika. Hogy jött a csocsó a szifon életébe? Magát az egyik asztalunkat, a régebbit, amit már amúgy kocsmákból is ismerhetlek, a Garlando, hát nem tudom, hogy ez most olimpia, de Garlando asztalunk, már az új nemzedék idején is itt volt az épületbe, és ezt nagyon örülünk, hogy ezt megkaptuk, hiszen azt láttuk, meg az első programunk is a csocsóhoz volt köthető, azt láttuk, hogy erre úgy van igény, szeretnek bejönni az emberek, csak úgy aktívan időt tölteni és csocsózgatni, és most áprilisban került hozzánk egy Leonhardt német versenyasztal, ami úgy került ide, hogy Koncz Petra, akitről még nem is beszéltünk, Koncz Petra 5-szörös csocsóvilágbajnok itt bejött a szifonba, hogy nagyon jó ez a Garlando, nagyon jó, de hogy ezen nem nagyon lehetne edzést tartani. Mi lenne, hogyha szifonba lennének csocsó edzések, és ahhoz lenne egy asztal, ami így bérleményként most itt van nálunk, de amennyiben az edzések klubosodnak, akkor valószínűleg lesz rá összeg, hogy ezt azért alap eszközként a szifonba tudjunk egy ilyen asztalt magunknak, de így indult el maga a csocsó, és péntekenként edzéseket tart Petra. Volt egy kitelepülésünk a Balacsinta Fesztiválra, és ott is csocsó bajnokságot is vittünk ki, amiben Petra volt a versenybíró, és úgy láttuk, hogy ennek tényleg van jövője és húzó ereje. Így kerültek a csocsók a szifonba. Ki üzemelteti? Erre szeretnél válaszolni? Az Abanovák Agóra non-profit Kft. Nem, tényleg, hogy mondjam, tehát üzemeltetni az Abanovák Agóra kulturális központ üzemelteti a szifont, most már immáron 2 éve, és ezek után is valószínűleg ez így lesz, és egy külső telephelyként vagyunk az Abanovák Agóra égisze alatt, ugyanúgy, mint a Napsugár Gyermekház. Ja, én jövök. Elfelejtek húzni. Mikor van nyitva? Nagyon jó. Nagyon sok előadást tartunk, és ezt mindig elfelejtjük mondani, és mindig ezt kapjuk meg, de ez jó kérdés, mert erre tudunk válaszolni hétköznap 1-től 6-ig. Hétfőtől péntekig 1-től 6-ig várunk titeket szeretettel. Ez így van. Nagyon fontos, hogy hétköznap. És hogy szeretettel. És hogy szeretettel. Igaz, teljesen igazad van. Nagyon ritka az, amikor hétvégén egy adott program miatt volt ilyen, hogy Szolnok napján nyitva voltunk, de nyitva tartásunk az a hétköznap. Ez így van. Bocsi. Nem, én hagyom, hogy kibontakozz. Ennyi. Szeretem hallgatni a hangodat. Következő kérdés. Jó, mert ezt pont tőled akartam kérdezni. Nem, egyébként nem igaz. De hogy indult a YouTube csatorna, ez a kérdés, és most itt gyorsan kinézek a kamerák mögé. És ő is kinéz a szifonból. És akire nézek, el is fordult. Hát
mondhatom azt, hogy így a cserkészeten keresztül ismered Norbit, Ambrus Norbit, aki a videóinkat csinálja, és szégyengyalázat, de nem szoktuk odaírni a videók alá, hogy ő csinálja. Igen, amúgy itt van a kamera mögött, igen, szóval csak így nem vállalta be mászkál. most se a kérdező szerepet, hanem inkább elbújt. Igen, ő háttérsegítő. Hát lényegében ő is önkéntesen mondta, hogy tök jó lenne videókat csinálni. A kanapépercek a Szifonban volt az egyik ilyen húzó videó, és akkor emellé jött az, hogy minden egyes programról, előadásról, kiállítás megnyitóról készítettünk videót, csak azért, hogy a YouTube csatornára ezt föl tudjuk tenni. Most már az elmúlt időszakban összesítőket és havi összesítőket is raktunk föl, csak azért, hogy meglegyen a rendszeresség, hogy ez még jobban kiajálja a számotokra, és úgy, ahogy most is nézitek, most is láthassátok ezeket a videókat, és fel tudjátok iratkozni, és ezt ne felejtsétek el, mert tök jó videóink vannak. Szerintünk. És Norbi nagyon ügyesen megcsinálta őket. Igen, tényleg. Amúgy majd csinálunk róla egy képet, majd berakjuk valahova. Ilyen kis sunyiba. Így kommandózunk valamit, hogy Ja. legyen róla. Ki jön? Én jövök. Szerintem te, de most már én sem Te kérdezted a YouTube csatornát. Akkor igen. Akkor én jövök. Fordítva. Köszönöm. Miért indult a kanapépercek? Hát, lényegében erre is részben válaszoltam a kérdések során. A kanapépercek is egy olyan program volt, amivel a járványügyi zárvatartás alatt mégis életet szerettünk volna a Szifonba hozni, és kifele is mutatni, hogy működik, és akkor még ilyen együttműködési megállapodásokkal bejöhettek emberek, mind forgatni, mind vendégként, hogy mégis itt lehessenek bent az épületen belül. Így indult el maga a kanapépercek a Szifonban, az volt a célja, és az is a célja, hogy itt Szolnok közeli példaértékű fiatalokat, vagy fiatalok számára érdekes vendégeket be tudja mutatni, és ez egészítődött ki a kitérő programmal, ahol már azért nem csak a Szolnok közeli vendégekről is vendégekkel is csináltunk videót, aztán most tényleg mindenkivel, tehát akivel tudtunk, és volt rá időnk, és kapacitásunk, azzal azért próbáltunk csinálni itt. Mit játszunk vlog, diákpolgármesterek, mert azóta már volt egy diákpolgármester választás, a programtartóinkkal is vannak videóink, a Városi Diáktanács és Gyermektanács elnökei, lehet, hogy most lehet, hogy nem az aktuális elnökei, de az előző elnökökkel az biztos, hogy van. Szóval próbáltunk. A Szolnok TV-nek az OPS ifjúsági interaktív műsorának vezetőivel is csináltunk. Szóval tényleg akivel lehetett, próbáltunk. Ez így van. Te jössz. Tudom. És sikerült kihúznom, amit én csináltam. Fordítva ragasztottad ezt? Nem, hanem levágtam róla még egy sort, ami nincs rajta. Hogy indul a kérdés, befejezem. Nem, valószínűleg tudom, mit szerettél volna kérdezni, mit szerettünk volna kérdezni, ez, hogy nem szeretnénk ráfeküdni jobban a közösségi médiára. Ja, igen. Ez lett volna a kérdés, úgyhogy ha valahol találsz egy közösségi médiát, közösségi médiát, akkor sejtem, hogy ez lesz az. Ne lepődj meg. Szerintem erre én tértem ki így pont a beszélgetés során, hogy de szeretnénk ráfeküdni, főleg amit elhanyagoltunk az utóbbi időben, az a TikTok csatorna volt, ami bár fájdalmas beismerni, de lehet, hogy egy kicsit öreg vagyok ahhoz, hogy értsem, hogy kell csinálni, de majd ráfekszünk, és igenis áttekintjük, illetve ami miatt talán volt egy kis elmaradásunk, hogy időben nem igazán fértünk bele ebbe a dologba. De majd most. Legyünk diplomatikusak, a YouTube csatornára feküdtünk rá inkább. Igen. Norbi azt vállalta be. Ez volt mi meg nem értünk a többihez. Igen. Köszi, Norbi. Ki jön? Én jövök? Hát aki húzom a közösségi médiát? Igen. Hogy működik a Szifon? Köszönjük jól. Nem, itt volt már nem egy olyan előadás, ahol ezt így megkérdezték, és akkor se értettem, hogy mire gondolnak. Lényegében az Szifon, az szerintem itt a létrejötte, ami a kérdés. Ez diákközgyűlésen, de ez már amúgy lehet, hogy te tudsz jobban válaszolni erre. Hát, de mondjuk, vagy nem a rendszere, hogy... Én válaszolok akkor az egyikre, te meg a másikra. Jó. Tehát a diákközgyűlések során már elhangzott, hogy lenne igény egy ilyen ifjúsági térre. A város megpróbált ehhez mindenféle hozzájárulást megadni. Lényegében magát a Szifon területét is a város bérli. Teljes mértékben támogatják az ifjúsági kezdeményezéseket, és utána került az Abonovák Agórához maga az üzemeltetése a Szifonnak, és így áll föl maga a Szifonnak a fenntartása.
Lényegében igen. Tehát, hogy ahogy mondtad, hogy a diákoktól indult az igény Igen. a diák közgyűlésről, és maga, hogy az új nemzedék bezárt, annak a folytatásaként, vagy annak valami utódjaként volt ugye az ötlet, hogy a hely is maradjon, meg minden, és ugye így maradtunk, így lettünk. Magáról a rendszeréről talán az, hogy tényleg egy kihelyezett telephely, egy munkatársal, és a rajta kívül mindenki ugye önkéntes. Tehát ezt nem lehet eleget hangsúlyozni, hogy ugye számtalan önkéntesünk van, akik, illetve most már ugye rendszeres bejárók, ugye a Kemény Magból a patronok csoport, akik szintén önkéntesként ott vannak majdnem minden rendezvényünkön. Igen, hát most ők csinálják mondjuk a kvízt. Igen. Az énket is. Én jövök? Nem, te jössz. Te jössz, mert én voltam a rendszer. Most kihúzom Ez hosszú. Kihúzod a médiát. Nem. Hányan dolgoznak itt? Az előbb elhangzott sokan, de sokan önkéntesen. Ja, egy fizetett munkatársal működik a tér, és a többiek önkéntesek. Akkor én jövök? Szerintem igen, de lehet ez a kósza közösségi média lesz, ami mondjuk belekukkantottam, hogy ne azt húzzam ki. Még van benne? A közösségi média. Mi a szifon? Nagyon jó, ez egy nagyon jó lezárás a kérdéssoroknak, mert az utolsó kérdéshez jutottunk el. Most ugye nem mondhatjuk, hogy mi se tudjuk. Hát lehet, hogy elég nagy szégyen lenne, bár... Tehát lényegében, amit már így az elmúlt kérdések alapján azért megfogalmaztunk, egy olyan helyszín, ami ott a fiatalok számára, fiatalok igényére válaszolva, az ő általuk megálmodott programokat segítve, vagy a számukra az ő számukra megalkotott programokkal várja a fiatalokat, ahova be tudnak ülni hétköznap 1-től 6-ig, aminek a programjába ők is bele tudnak szólni, hiszen aki önkéntesen hozzá tud tenni a szifon életéhez, szerintem még nem volt olyan, akit elküldtünk programmal, hogy volt egy ötlete, és azt mondtuk, hogy nem. Olyan volt, hogy volt ötlet, és mondtuk, hogy mi adjuk hozzá a munkatársat, és az adott csapat is adjon egy embert, hogy ki a főszervezője, akkor azok úgy elhaltak, mert sokszor van olyan, hogy beküldenek egy programot, hogy ezt csináljuk meg. És azért valamilyen szinten próbáljuk ösztönözni a fiatalokat, hogy azért ahhoz, hogy Szolnok életében is, vagy szerintem bármelyik másik városról is beszélünk, azért, hogyha az ifjúsági életbe valaki bele szeretne kerülni, ott azért az ifjúságra kell figyelni, és ott azért tényleg bele kell nagyon jó kezdő tapasztalat lehet. Először rendezvényszervezés terén, igen, tehát hogy így nem csak azt, hogy megmondom, hogy milyen rendezvényt szeretnék, hanem annak a szervezésében és lebonyolításában részt venni egy nagyon jó tapasztalat a későbbiekre nézve. Ezt így saját tapasztalatból is mondhatom, hogy nagyon-nagyon jó lehet. Illetve, hogy egy filmes idézettel éljek, nem is teljesen szó szerint, de inkább az a célunk szerintem, hogy ne csak egy hely legyen a szifon, hanem maga a közösség, igen. Ami alkotja. Igen, szóval több cél is volt. Az első az, hogy tényleg a fiatalok ebbe az időintervallumba be tudjanak ülni, hogy eső van, ha késik a busz, ha úgy megy a csatlakozás, sokan járnak vidékről, akkor számukra legyen egy bázis helyszín, adott programoknak a megvalósítására megfelelő helyszín, volt egy csomó külsős programunk, ahol helyszínként szolgáltunk, és tényleg az, hogy ne csak maga a szifon, mint helyszín, hanem mint közösség is kialakuljon. Ez maga a szifon. Így van. Meg ez. Itt a szifon. Ez volt a Kanapéppercek a Szifonban következő videója. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, és ne felejtsetek el feliratkozni, illetve követni minket Instán, Facebookon és TikTokon. Sziasztok!